Azt hiszem jól beöltöztem. Szóval, sziasztok! Ebben a videóban úgy döntöttem, hogy vegetáriánus ételeket fogok hozni nektek, ugyanis a január az általában veganuárként is van emlegetve. Itt leginkább a vegán ételeket hangsúlyozzák ki, hogy ezzel is egy kicsit promótálják azt, hogy minél több olyan ételt tegyél, ami nem tartalmaz húst. Tavaly is csináltam egy hasonló videót, hogy egy hétig vegán életmódot folytattunk, és hát megmondom őszintén, azért az egy kicsit kemény volt, hisz azért szeretjük a jó sajtokat, szeretjük a tejtermékeket, és emiatt gondoltam, hogy csinálok egy hasonló videót, viszont itt vegetáriánus ételekről lesz szó, tehát húst nem fog tartalmazni. És azért is gondoltam, hogy ismételten csinálok egy hasonló videót, mert amikor így visszanéztem azt, hogy tavaly milyen ételeket is csináltam, rá kellett jöjjek arra, hogy tényleg több olyan receptre van szükségem, ami nem tartalmaz húst, és hogy egy héten ne csak egyszer, hanem kétszer vagy háromszor is együnk olyan ételeket, amiben nincsen hús egyáltalán. Ez volt, amikor úgy sikerült is, de aztán voltak ilyen hullámok, hogy nem tudom, hús után jött, mert úgy kívántuk. De szeretnék erre egy kicsit jobban odafigyelni. Szeretném bővíteni is ezeket a receptjeimet. Szeretem nagyon azokat, amik már vannak, de azért itt is kell az, hogy minél többet tudjak variálni így egész évben. És most itt nem arra gondolok, hogy nem tudom, krumplis tésztát fogunk enni, mert hogy abban nincsen hús, hanem tényleg amik laktató, finom és egészséges is, inkább ebbe a kategóriában megy, és abba a végletbe se szeretnék elmenni, hogy nem tudom, salátán fogunk élni. Na mindegy, gondolom értitek, hogy mi az, amivel esetleg küzdködöm, és talán nem vagyok ezzel egyedül. Tényleg fontos az, hogy minél változatosabban étkezzünk, és hogy nem tudom, ne csak a főzelék legyen a megoldás arra, hogyha nem húsos ételt szeretnék enni. Úgyhogy lesznek majd ebben a videóban olyan kedvencek, amiket már régóta csinálok, de szeretnék ebben a videóban újakkal is kísérletezni. Az egyik ilyen étel, amit már tegnap megcsináltam, csak tegnap még nem tudtam annyira jól beszélni, mert beteg voltam, ezt ugye hallhattátok már az előző videóban, de felvettem nektek. Megcsináltam az egyik nagy kedvencet tavalyról, ezt a fehérboros, parmezános, fehérbabos tésztás ételt, illetve citrom is van benne, és erről tavaly csak egy shortsot csináltam, rendes videóban nem is került bele, és azért is gondoltam, hogy akkor most megmutatom nektek itt így normál, hosszú videó formájában is, hisz nagyon sokan vagytok, akik csak shortsot néztek, sokan vagytok, akik meg csak a videókat nézik, szóval szeretnék tényleg mindenkinek kedvezni. Tehát a lényeg az az, hogy egy egész hagymát leaprítottam, ezt ledincteltem, de csak addig, amíg üvegesedik, tehát nem barnára kell dinctelni. Ezután erre raktam egy teáskanál sót, ráöntöttem egy deci fehérbort, igen, ebbe fehérborra van szükség, szóval egy jó ok arra, hogy megbontsunk egy üveg bort, és a következő napokban elfogyasszuk, és ezt addig kell párolni, főzni, amíg szinte a lé el nem fogy, és ami után már nem érzed úgymond az alkohol illatot sem. És ezután fog belekerülni egy egész citromnak a reszelt héja, ezt szépen elkevered, ezt is főzöd egy pár percig, tényleg nem kell túl sokáig. Az a jó ebben a receptben, hogy közben konkrétan a tésztát is felrakhatod főzni, tehát szerintem ez kevesebb, mint fél óra alatt megvan ez az étel. Én 250 g tésztát főztem most ki, és egy egész konzervfehérbabot raktam bele ebbe a masszába. Ezt is egy picit átmelegítettem, és akkor egy pár perc után egy kicsit összenyomkodtam a babot, hogy ezzel is legyenek ilyen nagyobb darabok, de legyen ilyen krémes állaga is. És akkor miután ez megvolt, akkor belerakhatjátok a tésztát, és elkezdhetitek összekeverni. És ezután raktam még bele 2 maroknyi parmezánt. Most hirtelen nem tudom, hogy az mennyi gram volt, én azt gondolom, hogy érzésre mindenki rakhat bele nyugodtan annyit, amennyit szeretne, illetve utólag is lehet még rá reszelni. És ezt jól összekeverem, amíg egy ilyen krémes állagot nem kapok. És igazából ebből áll az egész recept, tehát tényleg nem igényel túl sok előkészületet, nem tart túl sokáig, tehát tényleg nagyon szeretem ezt az ételt, és laktató, és egy különlegesebb ízvilágot kapsz. Tehát mi tényleg ezt nagyon megszerettük. Akármennyire is fura az, hogy fehérbor meg citrom
keveredik a babbal. Na mindegy, úgyhogy ez volt az első étel, amit készítettem ebben a videóban nektek. És akkor a mai napon meg csinálunk indiai dált, és csinálni fogok hozzá nán kenyeret. Most kivételesen nem főzök ki rizst. Bízom benne, hogy jól fog sikerülni a nán, és akkor tudjuk azzal enni. De a lényeg, hogy először mindenképpen összeállítom a dált, hogy az meglegyen, és csak utána kezdem el összeállítani a nán kenyeret, hogy az minél frissebb legyen, és hogyha valamiért nem sikerülne úgy, akkor még mindig van idő rizst kifőzni. Amit fogok csinálni, illetve bocsánat, amit előbb csinálok, az az, hogy összekeverem a nán kenyérhez a masszát, mert annak állnia kell egy fél órát, és addig meg a dál konkrétan el is készül, szóval ez is egy viszonylag gyors étel. Ilyen szempontból talán ez is jó az ilyen vegetáriánus ételekben, hogy pikpak megvannak. Ismételten azt fogom csinálni, hogy a vörös lencsét és a sárga borsót fogom keverni, és azért is jó most ez a videó, amit így elkezdtem ezzel a vegetáriánus vonallal, mert ez az első két étel konkrétan nem igényelte azt, hogy elmenjek a boltba, mert mindenem volt itthon hozzá. És például a dálhoz is vörös lencse meg sárga borsom van itthon hagyma, paradicsom, ami kell bele, illetve a fűszerek. Úgyhogy ezeket kell csak így összedobni, összerotyogtatni, és akkor kész is a dál igazából. Talán egy pici macera van a nánnal, mire összeállítod, egy kicsit kinyújtod és megsütöd. De amúgy meg tényleg, és liszt meg joghurt, ilyenek vannak itthon, úgyhogy azért is gondoltam, hogy azzal kezdem, amikből van itthon a kis kamrámban, hogy minél jobban kihúzzam azt, hogy a Lidlbe kelljen menni vásárolni, mert hát leesett a hó, és kicsit el lett barikádolva az autó, meg nem is nagyon szeretek ilyenkor kocsival megindulni, tehát próbálom kihúzni minél jobban, hogy az utak minél tisztábbak legyenek, és akkor utána megindulhatok. Úgyhogy ez a terv ebben a videóban, most szerintem kicsit sokat beszéltem, vagy vezettem fel, talán most nem tudom pontosan, de a lényeg, hogy akkor a mai napon a dált fogjuk megcsinálni. Vannak ötleteim már arra, hogy mik legyenek még ebben a videóban, de még nincsen lefixálva, úgyhogy azért nem is szeretném így előre elmondani, hogy mik fognak készülni, mert lehet, hogy még fogok rajta variálni, de azért egy ilyen 4-5 ételt szeretnék mindenképpen, hogy szerepeljen ebben a videóban, és hogy esetleg nektek is legyenek benne újdonságok, amiket még nem láttatok, meg hát, hogy én nem próbáltam még ki. Egy szónak is 100 a vége, lássunk neki az ebédnek. Mindenhez, amit elkészítek ebben a videóban, a receptet a leírásban megtalálhatjátok. A lényeg, hogy most a nán kenyérhez használtam 250 g lisztet, beleraktam egy teáskanál cukrot, egy fél teáskanál sót, és most még rakok egy teáskanál sütőport. Olvasztottam meg, hát kb. 4 evőkanál vajat, de nem az összeset rakom ide bele, mert majd szeretnék csinálni a maradék kicsi vajból ilyen fokhagymás keveréket, tehát hogy belenyomok ide, nem tudom, 2-3 gerezd fokhagymát, azt összekeverem, egy kis petrezselyem, hogy azzal le lehessen kenni majd a nán kenyeret. És akkor amit még fogok belerakni, az görög joghurt, és az egészet összekeverem, és hagyom állni egy 30 percig, addig meg majd nekiállok a dálnak. Mindent ide készítettem, amit fel kellett aprítani. Egy fej paradicsom, egy fej vöröshagyma, 4 gerezd fokhagyma, illetve daráltam le, vagy hát reszeltem le egy kis gyömbért. Ez még mindig az a gyömbér, amit a muncsos csomagban kaptam tavaly nyáron, már nem is emlékszem, hogy mikor forgattam azt a videót, de akkor nagyon sok gyömbért kaptam, és lefagyasztottam, így, hogy megpucoltam, és most 2 ilyen kisebb darabot elővettem, és azt lereszeltem. Itt van vegyesen a vörös lencse és a sárga borsó, 200 g vörös lencse, 150 g sárga borsó, és akkor különböző fűszerek fognak belekerülni, de ismételten a leírásban ott van majd részletesen, hogy miből mennyit rakok, és kb. Ezt a mennyiséget 1 liter vízzel fogom felönteni.
Most nem áztattam a lencséket semennyi ideig, mert úgymond most ráérek és nyugodtan rotyoghat itt, meg amúgy is teljesen felesleges ezeket órákig áztatni, mert a vörös lencse meg a sárga borsó pikpak megpuhulnak. Megnézzük, mi újság van. Egy picit már elpárolgott, vagy hát beszívta a vizet a lencse meg a borsó. Amit most csinálni fogok, az egyrészt, hogy kóstolok egy kicsit a léből, illetve hát kóstolok borsót is, hogy hogyan állunk. És akkor itt fog eldőlni az, hogy kell-e még bele só, illetve hogy mennyi vizet rakjak még hozzá. Igen. Egy teáskanál sót még rakok bele. És beleöntöm a maradék vizet, tehát az azt jelenti, hogy akkor 1 liter víz került bele. Közben szerintem elkezdem és kiporciózom a tésztát, és amint láthatjátok, beújítottam egy kicsit. Vettem még tavaly egy ilyen tortilla nyomót, majd látjátok a használatát is, és most gondolhatjátok, hogy de hát ki lehet nyújtani kézzel is, és igen, viszont amikor nekiállok tortillát csinálni, a leghosszabb időig tényleg azt tart, mire mindent kinyújtok nagyon szép vékonyra, és úgy döntöttem, hogy mivel mi gyakran eszünk tortillát, és ez tökéletes amúgy a nán készítésre is, még hogyha a nánt nem kell ugye annyira vékonyra kinyújtani, beszerzek egy ilyet, és igyekszem minél többször használni. Hát én azt mondom, hogy egy hónapban 2-szer biztos, hogy előveszem, mert akkor kb. Egy 8 darab tortillát csinálok, de majd szeretném azt is, hogy csinálok egy dupla adagot, tehát hogy itt elszöszölök azzal, hogy kinyomogatom a tortillákat, meg megsütöm, hogy az egyik adagot lefagyasszam, tehát hogy legyen mindig kéznél. Eddig úgy érzem, hogy nagyon jó kis eszköz, és ahogyan csinálni kell az az, hogy alulra meg felülre kell rakni papírt, vagy hát ilyen sütőpapírt, hogy ne tapadjon oda a felülethez, és akkor ezt ilyen könnyen le lehet szedni majd róla. Úgyhogy ez fog most következni, hogy akkor elkezdem, ezt 6 felé fogom osztani, és elkezdem kinyújtogatni, és megsütni, mert szerintem a dálnak még kb. Egy 10 perc, és akkor egyszerre kész lesz minden. Itt most nem méregetem annyira precízen ezeket a kis golyókat, hisz teljesen mindegy, hogy most az egyik egy kicsit kisebb, mint a másik, mert úgyis tépni fogjuk, mártogatni, tunkolni, úgyhogy nem foglalkozok azzal, hogy most ezeket itt külön méregessem. És ennyi, és én ezt nem is csinálom nagyon vékonyabbra, vagy max még egy picit nyomok rajta, mert én azt szeretem, hogyha picit vastagabb és ilyen puhább a nánkenyér, úgyhogy egyet még nyomok rajta, és akkor mehet is sütni. Annyi, hogy miután ezt lenyomtad, rögtön sütni is kell, mert visszaugrik. Na most a következőt egy kicsit laposabbra csináltam, mert azért ez így picit vastagabb, jobban összeugrott, mint gondoltam. El is készült minden. Annyit csináltam még, hogy ide a dálba raktam egy-két teáskanál petrezselymet, azt így belekevertem, csak hogy legyen valami kis színe. Kisültek a nánok, ilyen kis cuki, kisméretű nánok lettek, mutatom, hogy kb. Akkora, mint a kézfejem. De ez így pont jó. Picit vastagabbak, de megnéztem egy-kettőt, és átsült, nagyon finom, puha. És akkor amit csináltam még, hogy ez a maradék evőkanál vaj, amit nem használtam fel a nánhoz, azt bekevertem fokhagymával, pici sóval és egy kicsi petrezselyemmel, és akkor mielőtt
esszük a nánt, akkor rákenünk egy kicsit belőle, és akkor így fogjuk fogyasztani. A mai napon az ebéd az egy ilyen sült, koktélparadicsomos, gombás, spenótos, nyokkis egyveleg lesz. A lényeg, hogy ezeket a koktélparadicsomokat kb. Csak elfelezem, és lesütöm hagymával, egy fej vörös hagymát, vagy lehet, hogy csak a felét használom fel, nem tudom, mert amúgy gigantikus, de a lényeg, hogy hagymával lesütöm, és a gombát meg az összeset fel fogom használni, vagy megmosni, és így negyedekre vágni, de lehet, hogy nem az összes fog majd belekerülni, a maradékot max majd így reggelire vagy vacsorára megesszük, de a lényeg, hogy a gombát külön fogom egy serpenyőben így lepirítani, hogy a lé, amit kienged, az ne ebbe a paradicsomos lébe menjen. A lényeg, hogy ez külön lesz akkor megsütve, és amikor ez a gomba elkészült, meg elkészült ez a paradicsomos hagymás szósz, akkor rakok bele spenótot is, és ebből is szerintem csak a felét fogom belerakni, majd meglátjuk, hogy mennyire esik össze és tűnni kell, de a lényeg, hogyha ami megmarad, azt meg így a reggelire vagy vacsorára elfogyasztjuk. Amit fogok még belerakni, az egy kicsi sűrített paradicsom, illetve vettem ilyen szárított paradicsomot, és ebből fogok felcsikozni egy párat, és amikor a paradicsomos szósz sül, akkor ilyet is bele fogok dobni. És van még itthon parmezánom, abból fogok majd a legvégén ráreszelni itt mindenre egy kis sajtot, és a nyokkit meg nem úgy fogom elkészíteni, hogy vízben kifőzöm, hanem egy külön serpenyőben, tudom, már nem tudom, a harmadik serpenyőt fogom felhasználni, de a lényeg, hogy nagyon kíváncsi vagyok erre a receptre, ezt még ugye nem csináltam, és a lényeg, hogy serpenyőbe beleteszem, egy kicsi vizet rakok hozzá, hogy épp hogy megpuhuljon, és a lényeg az, hogy ezt is lepirítom, tehát hogy tényleg ilyen szép barna, kérges legyen, és amikor készen van a paradicsom, a gomba, meg a minden, a spenót, így egyben van már, akkor a legvégén lesz az, hogy vagy hozzáöntöm, és úgy tálalom, vagy lehet, hogy először a nyokkit azt csak belerakom egy ilyen tányérba, és ezt a szószt így ráteszem. Tehát, hogy ne legyen így nagyon összekeverve, mert lehet, hogy akkor meg bepuhul túlságosan, és kíváncsi vagyok erre a ropogósabb nyokki változatra. Szóval ebből fog állni a mai ebéd, és mint mondtam, a legvégén parmezán sajtot fogok rá reszelni, úgyhogy nagyon izgatott vagyok, hogy ez milyen kis ízvilágot fog összehozni. Kerül majd bele egy kis bazsalikon, meg oregano, meg fokhagyma, sóbors természetesen, ezek az alapok, de ettől függetlenül remélhetőleg egy jó kis ízkombináció lesz belőle, úgyhogy összekészítek mindent, és akkor utána mutatom is, hogy hogyan csinálom. Még egy ilyen gondolat elejére visszatérnék az indiai dál és nános napra, és ott is leginkább a tortilla nyomomra. Csak azoknak, akiket esetleg érdekel, ez nem csinál egy akkora tortilla lapot, mint amit a boltban tudsz venni, akár a Lidlben, vagy az Aldiban, ezek a nagyobbak. Tehát én is például, hogyha ilyen burítót szeretnék csinálni, vagy ilyen tortilla wrappet, amiben jól megtöltöm és beletekerem a dolgokat, azt én is veszem a boltban, viszont mi nagyon gyakran szoktunk kisebbet is venni, és ezért gondoltam, hogy ez tök jó helyettesítés erre. Itt például, ha tortillalapot csinálok, akkor max félbe tudom hajtani, amit beleraktam, és akkor így sütöm meg, és úgymond egy ilyen melegebb tortillalap wrap lesz. És csak azért mondtam, mert lehet, hogy a videón nem jön át annyira, hogy mekkora méretű is ez pontosan, de a lényeg, hogy ha én is valamivel megtöltöm, enchiladas csinálok, vagy burítót, mint mondtam, akkor azt én is a boltban veszem, mert akkorára nem tudom ezzel a nyomóval
szétnyomni, vagy hát ugye kézzel csinálhatnám, de a lényeg, hogy mi nekünk ez nagyon bevált, most mondom, ehhez a nánhoz is tökéletes volt, annyira finom lett a nán, most ez nem a nyomónak köszönhető, de a lényeg, hogy nincsen szükségem arra, hogy nem tudom mekkora szelet nánt kapjak, tehát nekünk ez így bevált, ezt most csak azért mondom, ha esetleg valakit érdekel. A leírásban ott lesz a linkje, hogy hol vettem, és hogy ez mekkora átmérőjű. Természetesen nem szponzorált tartalom ez, csak nagyon sokszor vannak ilyen kis eszközeim, amit meg szoktatok kérdezni, és mivel ez egy új dolog, ezért gondoltam akkor ezt is elmondom, hogy ez honnan van, és hogy hol tudjátok megvenni, hogyha valakit esetleg érdekel, illetve ezt nem tudom, hogy mondtam-e, de ez egy öntött vas tortillalap nyomó, és a legtöbb az ilyen, tehát számítsatok arra, hogy ez nagyon nehéz, tehát nem lehet csak bármelyik random fiókba berakni. Megmondom őszintén, nekem is igazából itt van elől a sarokban, a pulton, mert oda merem csak rakni, tehát fiókban nem akarnám, vagy polcra fel. A szekrénybe semmiképpen nem akarnám rakni, úgyhogy nekem is igazából itt van elő, de egy héten egyszer meg úgyis előveszem. Na mindegy, szóval ez most a tortilla lapnyomóról szólt ez a szekció, folytassuk tovább a főzéssel. Tehát akkor mutatom is, elfeleztem ezeket a koktélparadicsomokat, végül az egész fejhagymát felvágtam, és egy ilyen 5-6 darab ilyen szárított paradicsomot vágtam fel apróra. Az összes gombát, mint mondtam, elnegyedeltem, és gondolkodtam a sorrenden, hogy hogyan is csináljuk. 2 serpenyő elég lesz ehhez a művelethez. Ebben a nagyobban fogom a gombát első körben lepirítani, tehát ezzel fogom kezdeni, hogy az mindenképpen eressze ki az összes levet, és utána egy kicsit lepirítom, és miközben pirul a gomba, addig ebben a wokban a hagymát, a szárított paradicsomot és a paradicsomot fogom összefőzni, és majd adom hozzá a fűszereket. Most még nem mondom, hogy miből mennyit rakok, majd mindenképpen ezt rögzítem, hogy majd a leírásban megtalálhassátok az arányokat, mert hogy úgymond én is most még ezzel így kísérletezek, tehát nem tudom pontosan, hogy melyik fűszerből mennyi kerül majd bele. Abban bízom, hogy akkor ez a 2 kb. Egyszerre elkészül, és hogyha elkészült a gomba is, akkor át tudom helyezni ide a paradicsomos szószba, és akkor ugyanebbe a serpenyőbe fogom a nyokkit lepirítani, hisz úgyis egy helyre megy az egész, és a gomba miután lepirult nem hagy már így foltot a serpenyőben, tehát a nyokkit le tudom pirítani majd szépen, és akkor így csak 2 serpenyőt kell összekenni, úgyhogy ez fog most következni. Na hát nem mondom, nem 15 perc alatt rakod össze ezt az ételt, de nagyon jól néz ki, és amit eddig kóstoltam a paradicsomos szószból, az nagyon finom volt, szóval nézzük meg így együtt a nyokkival, milyen is lett. Nagyon jó. Lehet, hogy eltart egy darabig, mire a nyokkit így le tudod pirítani, de nagyon jó kis állaga van, tehát hogy sokkal jobban tetszik így, mint kifőzve. Persze a kifőzött változatot másfajta ételekbe szoktam rakni,
De így most ehhez a paradicsomos gombás raguhoz ez nagyon jól passzol. Raktam bele egy kis csilit is, és az úgy ad neki egy kis kicket. Nekem ez nagyon bejött, úgyhogy ilyet biztos, hogy fogok majd máskor is még csinálni, mert tényleg finom, friss zöldségek vannak benne, nagyon jó. A mai napon egy ilyen kuszkuszos, cukkinis, csicseriborsós, paprikás, tofus, salátát, keveréket fogunk csinálni. A lépések, amiből ez állni fog, az az, hogy a csicseriborsót leöblítem, megsózom, meg esetleg rakok rá egy kis garammasszalát, ezt így összekeverem egy pici olívaolajjal, és berakom a sütőbe, hogy megpiruljon. Tehát az lenne a lényege ennek, hogy ez egy kicsit ilyen ropogósabb elem legyen ebben az ételben. A tofuval meg azt fogom csinálni, hogy ilyen kisebb kockákra vágom, és megsózom, beleforgatom kukoricakeményítőbe, és így fogom megsütni a serpenyőben, és utána megy rá majd egy teriakis szósz, és a cukkinit meg a kaliforniai paprikát, ezt igazából csak sóval fogom lesütni serpenyőben, egy wokban valószínűleg, és a kuszkuszt pedig kb. Egy bögrét fogok szerintem használni, egy bögre kuszkuszt, ezt fogom berakni egy kis edénybe, és dupla mennyiségű forró vízzel fogom felönteni, és akkor ez pihenhet a pulton, és ez így elkészül magában. Tehát amúgy tényleg ez a jó a kuszkuszban, hogy nem kell vele foglalkozni, és pikpak készen van. Szóval több elemből áll ez az egész. Amivel kezdem, mert szerintem ez tart majd a legtovább, az a csicseriborsó, úgyhogy el is kezdem bemelegíteni a sütőt egy ilyen 200 fokon, és addig meg összekeverem a sóval meg a garammasszalával ezt a csicseriborsót, és mehet a tepsibe. És akkor, hogyha bent van a sütőben, akkor fogom ugyanígy besózni, kukoricalisztezni ezt a tofut. Amit esetleg észrevehettetek most ebben a videóban, hogy egy kicsit részletesebben magyarázom el azt, hogy hogyan is készítek valamit. Remélem, hogy így is tetszik, és nem túl unalmas. Írjátok meg kommentben, hogy ez a stílus, ez bejön-e nektek, vagy sem, vagy inkább legyenek ezek rövidebbek, és a kész ételre vagytok jobban kíváncsiak. Megköszönöm, hogyha ezt a visszajelzést adjátok, na de akkor neki is látok. Az egész konzerv csicseriborsót beleburítottam ebbe a tepsibe, leöntöttem egy evőkanál olajjal, olívaolajjal, egy fél teáskanál sót raktam rá, meg egy fél teáskanál garammasszalát, és akkor ezt így jól összedolgoztam. A sütőt meg 200 fokra melegítettem elő légkeveréses funkcióban. Meglátom, hogy mennyi ideig lesz bent. Hát szerintem egy 20 percig biztos, majd lehet, hogy félúton egyszer így megforgatom őket, és azt fogom figyelni, hogy mikor látom azt, hogy esetleg már megpirult, és ki lehet venni, mert, mint mondtam, azt szeretném, hogy egy picit ropogósabb legyen, ha lehet. A tofuhoz még annyi, hogy természetesen attól függ, hogy milyen tofut veszel, de hogyha egy kicsit is nedves, akkor mindenképpen érdemes papírtörlővel egy kicsit felítatni ezt a nedvességet, hisz nem úgy szeretném ráönteni ezt a kukoricakeményítőt, vagy hogyha neked liszt van otthon, az is jó, hogy az teljesen így beszívódjon rajta, mert akkor nem fog úgy működni ez az egész, ahogy szeretnéd. Illetve én most már nagyon régóta nem veszek tofut a Lidlben, mert rájöttem arra, hogy igazából nem szeretem az ízét. És a probléma az a Lidl-ös tofukkal, hogy szinte mindegyik meg van ízesítve, vagy amelyik nincsen megízesítve, az füstölve van. Tehát nem tudsz olyan tofut venni, vagy legalábbis én nem találtam, de javítsatok ki, ami ez a teljesen egyszerű tofu, amit én szeretnék ízesíteni, ezt én nem találok a Lidlben, úgyhogy például ezt most a Kifliről rendeltem. Na mindegy, csak gondoltam, ezt így elmondom, hogy egyrészt a nedvességet azt töröljétek le róla, meg hogy ilyen sima tofut nem nagyon tudok máshonnan venni. Persze mehetnék esetleg Aldiba vagy hasonló, de mivel a Lidl van közel, mint tudjátok, ezért én oda járok gyakran, és a Kiflitől meg néha szoktam rendelni, és most tudtam, hogy ezt a receptet szeretném csinálni, ezért tőlük rendeltem. Na, de a lényeg, hogy akkor ezeket most kisebb kockákra vágom, és közben amúgy a csicseriborsó is nagyon szépen pirul a sütőben. Szerintem 20 percnél több nem fog neki kelleni, addig pont volt időm egy kicsit itt kibepakolni a
mosogatógépből, és akkor, ha ezt felkockáztam, ezt megsózom, és mehet rá a kukorica keményítő, és most rájöttem arra, hogy ugyanabban a wokban, amiben majd a cukkinit akartam kisütni, megcsinálom ezt a tofut is, úgyis félre kell tenni addig, amíg nem készül el minden, és akkor nem kenek össze annyi edényt. Beleraktam egy ilyen edénybe a tofut, és akkor így könnyen össze tudtam rázni a kukoricakeményítővel, meg a sóval. Ezt most félreteszem, és akkor még amit meg akartam mutatni, az a teriyaki szósz. Ezt házilag is el tudod készíteni, természetesen, hogyha vannak hozzá alapanyagok, 4 elemből áll, szójaszósz, mirin, szake és cukor. 1 evőkanál cukor, 2 evőkanál szójaszósz, 2 evőkanál mirin és 2 evőkanál szake. De hogyha nincsen otthon ilyen keveréket, főleg leginkább a szake és a mirin az, ami esetleg egy normál háztartásban nincsen meg, lehet készen is venni teriyaki szószt, de hogyha csak szójaszószosan szeretnéd, tehát hasonlóan el szeretnéd készíteni, mint én, akkor cukor és szójaszósz is elég, viszont akkor egy kicsi vizet öntsél hozzá, tehát a 2 evőkanál szójaszószhoz 2 evőkanál vizet, hogy ne égjen oda a szójaszósz. Nagyon fontos, miután kész a tofu a lepirítással, ezt ráteszem, ez 1-2 perc, és látni fogjátok, hogy mennyire besűrűsödik ez a lé igazából. A zöldségek elkészültek, levettem teljesen, tehát kikapcsoltam a főzőlapot, és most hozzá keverem a kuszkuszt. Úgy döntöttem, hogy csak a zöldségeket meg a kuszkuszt keverem össze, és akkor úgy fogok tálalni, hogy így rárakom a tofut, rárakom a csicseri borsót, és nem mindent keverek így össze, mert így akkor, ha valószínűleg ebből sok fog maradni, tehát a zöldséges kuszkuszból, akkor ezt később másképp is el lehet fogyasztani, és akkor nincsen már így összekeverve. El is készültem mindennel. A csicseri borsó végül csak 15 percet volt bent 200 fokon is, így is nagyon finom kis ropogós lesz, már közben itt kóstolgattam. Úgyhogy ilyet nassolásképpen biztos, hogy máskor is fogok csinálni, akár másféle fűszerezéssel is. Nem is tudom, hogy eddig miért nem jutott eszembe, hogy ezt csináljam, hisz láttam már másoknál sokszor, de a lényeg, hogy biztos, hogy fogok máskor is így csinálni, hogy csak a tévénézéshez nassolni. Amint láthattátok, ebbe csak is só ment, semmi más, hisz a csicseri borsó is kapott egy fűszerezést, meg hát a tofu is, és nem szerettem volna még itt nem tudom milyenféle fűszereket belerakni, mert akkor lehet, hogy az olyan nagyon fura ízvilágot hozott volna. És akkor merek rá ide annyi tofut, amit úgy jónak érzek. Az biztos, hogy gyönyörű, szép, színes. Na most kíváncsi vagyok, hogyha így együtt az egészet megkóstolom, akkor milyen is ez az alkotás. Tehát akkor lássuk is. Vilával fogom megkóstolni, vagy hát felszedni itt a dolgokat, hogy legyen mindenből. Az a jó, hogy így a kuszkuszba beleragad a csicseri borsó, így legalább olyat is tudok kóstolni. Na de akkor lássuk. Szerintem tök jó. Egyszerű ízek, de nagyon jók ezek az elemek együtt. Megmondom őszintén, amikor így nekiálltam, akkor azon gondolkodtam, hogy hát ennek milyen íze lesz, vagy hogy mennyire lesz egyáltalán íze. A kuszkusz az általában elég jól be kell fűszerezni ahhoz, hogy bármi íze is ugye legyen, de ez így nagyon jók ezek a különböző
állagok. Tehát az, hogy a csicseri borsó egy kicsit ropogósabb, keményebb, a tofu meg inkább az elején még ropogós volt, de ugye ráöntöttem ezt a szószt, és ezt inkább így magába szívta. Szóval szerintem ez így tök jól összeállt. Nem gondoltam volna, de végül jó lett, úgyhogy nagy örömmel fogom most ezt, vagy hát fogjuk ezt most elfogyasztani. Nem tudom, ti mit gondoltak erről az ételről, főleg erről az utolsóról, talán ez egy kicsit ilyen, nem tudom, fúziósabb, mint a többi, amit csináltam. Én most nagyon örülök, hogy így az elmúlt napokban, most természetesen nem 4 napon keresztül ettünk ilyen vegetáriánus ételeket, hanem ugye váltogattuk, de nagyon örülök, hogy most van 2 új étel is, amit tudok variálni így a következő időszakban. Írjátok meg, hogy nektek melyik tetszett a legjobban, vagy már készítettetek hasonlót, nagyon kíváncsi vagyok. Remélem, hogy tetszett ez a csak vegetáriánus videó is, mert hogyha igen, és úgy látom, hogy többen is szeretitek, akkor lehet, hogy mindig dedikálok ennek külön videót, hisz nagyon sokan vagytok, akik vegetáriánusok vagy vegánok, és néztek engem, és mindig mondjátok, hogy tetszett egy recept, és ti megcsináltátok vegán formában. Szóval igyekszem mindenkinek kedvezni a videókkal. Na de a lényeg, hogy én most jól megebédelek, vagy hát mi most jól megebédelünk. Mint mindig, ha tetszett, megköszönöm, hogyha lájkoljátok, és hogyha nem szeretnétek lemaradni videókról a jövőben, mindenképpen iratkozzatok fel a csatornára. Találkozunk a következőben. Sziasztok!